Az ilyen hősöket, mármint akik megszerettetik a gyerekekkel a matekot, a BrainoBrain csapatában találtunk. Itt éppen az úgynevezett flashcard segítségével dolgoznak. A feladat lényege, hogy csak egy villanásnyi ideig láthatják a gyerekek az abakusz gyöngyeit, és minél gyorsabban kell megmondaniuk, hogy hányas számot jelöl a feladvány. Mindeközben fejlődik a figyelmük és a koncentráló képességük. Az abakusznak vannak gyöngyök, ahogy itt lehet látni. Szóval vannak egyesek, a tízesek, százasok, ezer, stb. És ez meg mínusz. A módszer Indiából származik, ott közel 20 éves múltra tekint vissza. Azóta a világ több mint 40 országában oktatják a gyerekeket a BrainoBrain szisztéma szerint. Tőlünk picikét keletebbre a mai napig egyébként része az abakusz az oktatási rendszernek, tehát talán nálunk számít ez újdonságnak. Sok mindent nem tudunk még a jövővel kapcsolatban, amit biztosan látunk, hogy van néhány olyan tényező, illetve olyan pillér, ami mentén érdemes a gyerekekkel foglalkozni, ezáltal fejlesztve az ő alkalmazkodó képességüket. Amit biztosan látunk, hogy a digitalizáció által a digitális készségek, a matematika alapú számítás, programozás nagyon fontos lesz a jövőbe. Mindemellett fontos az idegen nyelveknek az ismerete, illetve a nemzetközi közeg is, amit mi itt a BrainoBrain-nél próbálunk megadni a gyerekeknek. Azért kezdtük el BrainoBrain-re járni, mert iskola előkészítőt szerettük volna mindenféleképpen, ami nem csak magyar nyelvű, hanem angol nyelvű is. Mi amúgy is egy brit-magyar család vagyunk, és Rosit nemzetközi iskolába írattuk be, és nagyon sokat segített neki az iskolára felkészülni. Montessori óvodába járt. Amúgy is Rosi, ahol már eleve tanultak játékosan, de írni, számolni, olvasni, meg más dolgokat is természetesen. Nagyon-nagyon sokat segített neki a koncentrációba is, és hát sokkal többet tud az osztálytársainál már most matematikából. Itt a gyerekek játéknak, élménynek élik meg a matematikai műveleteket. Nagyon szeretem ezeket az összeadásokat, kivonásokat, és még azért szeretem, mert nagyon sok dolog van benne, ilyen nagyon sok szám, nagyon sok eredmény, és nem tudjuk, hogy mi az eredmény, ameddig összeadjuk vagy kivonjuk. A központi elem az abakusz, és a feladatok igen változatosak. Itt a tréner összeadásokat és kivonásokat diktál, a gyerekek pedig helyi érték alapú számításokat végeznek az eszközön. A jó eredmények mellett a számolás sebessége is számít. Egy nagyon összetett módszerről van szó. A matematika alapú feladatokon túl, amint említettük, a fókuszt, a koncentrációt trenírozzuk, erre különböző feladatokat alkalmazunk. Mindezek mellett pszichológiai módszerekkel is próbáljuk többek között a gyerekeknek a kommunikációs készségeit fejleszteni, illetve a szociális készségekre is egyre nagyobb hangsúlyt fektetünk. A gyerekek abban a korban érkeznek hozzánk, amikor a legfokonyabbak bármiféle új tananyag befogadására, és azáltal, hogy fejlesztjük a két agyféltekét, sokkal könnyebben és gyorsabban reagálnak a különböző feladatokra, amik találkozhatnak nem csak a matematika területén, hanem később az életben bízunk benne, hogy a munka területén, akár a család mindennapi élet területén, éppen ezért különböző feladatokkal próbáljuk mindig azt az agyféltekét is használni, amit lehetséges, hogy az egyéb tevékenységeik során kevésbé dominánsan használnak. Az indiai központ minden évben rendez egy nemzetközi versenyt, ami 2021-ben rendhagyó módon az online térben valósult meg. Több mint 25 ezer gyerek gyűlt össze január 9-én a számítógépük elé, korcsoportukba, illetve a tudásunknak megfelelően voltak beosztva a gyerekek, így Beni több ezer kisdiák közül lett első a saját kategóriájában, ami azt jelentette, hogy adott időn belül, ez egy nagyon korlátozott, 3 perces időkorlát volt, nagyon sok, tehát ő tudta a legtöbb feladatot helyesen megoldani. Ami igazán kiemelkedő teljesítmény, főleg, hogy Magyarországról ő érte el először ilyen nagyszerű és kiemelkedő teljesítményt. Bennett 7 éves és a matek mellett több sportágban is jeleskedik. A versenyen 1- és 2-jegyű összeadásokat és kivonásokat végzett el, de már szorozni is tud az eszközön. Azért szeretem a matekot, mert számolni kell a számokat. 2 éves korom óta hát fölkeltem egy délutáni alvásból, és akkor mondtam anyukámnak, hogy akarok számokat írni, meg betűket írni. És akkor elkezdtük.
A módszer a 4-től 14 évig terjedő korosztálynak szól, összesen 10 szintből áll a rendszer. Az előkészítő alatt a gyerekek megismerkednek az abakusz alapvető működésével, és az ötös szinten például egy úgynevezett mentális kártyára ültetik a tudásukat. Az ötös szintről minden eszközt elengedünk, és elkezdünk a levegőben számolni, ami gyakorlatban azt jelenti, hogy a gyermekek ugyanazt a mozgást, amit már megtanultak az abakuszon, azt végzik a képzeletükbe a vizualizációnak köszönhetően. A digitalizáció elterjedésével egyre nagyobb a verseny a természettudományok iránt érdeklődő fiatalokért. Az ilyen komplex programok pedig a fiatal generációk tudatos kompetencia fejlesztését segítik a matematika területén is, hogy akár ők lehessenek a jövő feltalálói, például az informatika világában.